Mindenkit itt a következő videóban. Ugye van itt nekem ez a kis E800 erősítő, ez a tök jó kis T-amp, ugye ez a régebbi verzió. És itt ugye, itt mint látható a belsejében nincsen lágyindítás, aminek köszönhetően folyamatosan csapkodja le a 16 amperes biztosítékot, amit hogyha elviszek buliba, akkor azért valljuk be nem egy jó dolog. Szóval úgy gondoltam, hogy rendeltem a HS Store-ból egy lágyindító panelt, amit én most be is fogok tenni ebbe. Belerakom, és megnézzük, hogy hogyan szuperál benne a lágyindító, vagy hogy egyáltalán lágyon-e indít valamit, hogy csinálja a dolgát, és akkor reméljük, hogy nem fogja levenni a biztosítékot. Na, visszatértem. Hát akkor ott tartottunk, hogy nekem kéne egy mágnes, amire én itt gyűjtögetem összefelé a E800 csavarjának a... Van itt nekem ez a toroid betét, tökéletes. Na, és át is ment a lukon, szuper. Akkor ide gyűjtöm a csavarokat. Hülye STK-s van, az már leégett 3-szor. De akkor még itt van. Na hát, ha itt vagyunk, akkor nézzük, akkor várjál, le kell szedni ennek a tetejét. Ki van húzva, akkor jó. Oké, szuper. Na, what's the inside? Meleg? Azért komoly cucc van benne van. Az szép kis E800, hát ugye itt jön be a tápunk, kapcsoló, aztán rögtön indő toroid. Szép kis tranzisztorok. Hát azt az 500-at, vagy azt a 490-et, amit ráírnak, az biztos nem tudja. Hát ugye mondjuk darabja 100 watt ezeknek a tranzisztoroknak. Akkor az max 400. 4 ohmon. Kíváncsi vagyok belemérni. Elméletileg H-osztályú. Aztán majd azt is megnézzük, hogy ez valójában mennyi. Out 1, out 2, szép vastag kábelekkel jön. Na hát... igényes, hát ez a trafó. Hát hol van nekem egy trafóm? Ez minimum 1500 volt amper. Biztos, hogy itt nekem tapogatni kéne, úgyhogy... Aha, a bemeneti panel ez egy kicsit érdekes állapotban van. Na, mutatom. Na. Hát igen. Szép toroid. Kézügyileg ekkora, és ez leér rám a dobozig. Tehát nagy. Valami információ esetleg nem nagyon, csak azt, hogy mennyit ad. Látható a végfokozat rész, ugye az egyik oldal, a másik oldalé. Itt a táp, ugye itt vannak a kis kondik, aminek darabja 10.050. Gondolom a többi is annyi. 10.050. Meg a két, gondolom 10-15 amperes gréc egy ilyen hűtőlapon. Hát ugye H-osztály, gondolom H-osztályú lesz. Az a kis bemeneti panel, amiről beszéltem, hogy ezek a kis korrodálások, ezek nem, ezek itt, amik itt vannak, ezek a foltok, meg amoda ezen az oldalon is szerintem ez nem egészséges, szóval ezt majd fogjuk a kis minyonos Colgate fogkefénket és ezt letöröljük. Szép borda, van csillám, ugye nincs, akkor nem nagyon fogdossam. Van csillám, hát van, igen, ott látszik, hogy ott a csillám. Akkor jó. Jó, hát kapcsoljuk be, aztán mérjünk bele, hogy szolykod a helyzet. Na hát akkor nézzük meg. Ki van kapcsolva? Oké, kapcsoljuk be. Oké, szépen behúztak a relék. És akkor nézzük meg, hogy mi a helyzet vele. Ugye itt vagyunk, itt van nekünk a toroidunknak a két vége, ezt már lehúztam. Ugye ott a kapcsoló, és hát ugye a kapcsoló után kéne csinálni azt a sztorit. Magyarul nekem ezt a toroidot vagy el kell forgatni, úgyhogy hát idáig eljusson ez a rész, a sarus sztorival, ami valószínűleg nem lesz használva. Remélem kibírja azt a nagy terhelést, ami ebből lejön. Ezt el kell forgatni, annyira, amennyire ezek a szekunder kábelek, meg ezek a kis kábelek elmennek addig, és oda nekem be kéne ezt a sztorit operálni.
Oké, toroid elforgatva, lehet nem látszik, de egy pár fokkal sikerült, hát ugye azok nem nagyon engedik, de hogyha én levágnám ezeket a kis távtartókat, vagy ezeket a gyorskötözőket, amik itt vannak, akkor lehet, hogy segítene a sztorin. Ugyebár, csak most egy kézzel így szuper. Jó, egyiket kifaljuk. Másikat is leszedjük. Gyere le! Ó, anyukád. Oké. Leszedve, és akkor ezt most... szuper. És akkor oda kiemeljük, és akkor lehet, hogy most már jobban lejön a tolaj. Hát egy picit sikerült, csak az a hülye kék kábel, ugye ez a kék kábel, ami ugye ez így jön. Ez oda be van szépen oda a legvégébe téve, úgyhogy maximum ennyire tudtam ezt elforgatni, úgyhogy az még ott ki ne törjön. Úgyhogy hát eddig tudtam, ez most mennyire ér el, hát nem nagyon, ennyire. Plusz még abból a kábelből lejön, úgyhogy ezt a sztorit, ezt nekem ide nagyon így be kéne tegyem, ilyen nagyon knapin, hogy ez így elmenjen, szóval most meg kéne jelöljem valami fehér filccel, hogy ez hol lesz, aztán bele kell rakjam. Na, szuperen. Megjelölve. 1, 2, és majd vannak nekem ilyen kis... Hol vannak? Ilyen kis távtartó lábacskák. Ezekből 2-t oda szépen be fogok tenni, és arra fog rájönni a panel. Na, igen. Ugye most kérdezhettétek, hogy most nem is verte rá, akkor most minek bele a lágyindító. És pont leverte. Kapcsolod vissza. Na. Nincs. Na hát igen. Oké. És hát ugye most pont leverte, most mondhattam volna. És ugye akkor itt a 16-os leverte. Na, és akkor az a lényeg, hogy akkor most bele kell operálni a sztorit. De először mérjük meg... Először mérjük meg a sztorit, hogy mennyiről megy, mert nagyon kíváncsi vagyok. Hát ugye H-osztály, tehát van kis feszültség, meg nagy feszültség. Itt viszünk DC-t. Úgy, van itt nekünk egy test, hát a hűtőborda, de nem test, mert van csílom. Hol van itt egy test? Kimeneti, de az meg speakem. De jó? Hát maga a doboz. Nem, maga a doboz? Nem hülyeség. -49. És plusz 99. Hoppá, hoppá. 2x50, meg 2x100. Az nagyon komoly. Másik biszti. Mi ez? 0,99? Vagy csak meghűltél? 99. És másik oldalon is 49,5. Jó, hát akkor megy a sztori. És kikapcsolt állapotba 27, 23, 10, 10, 6, ugye megy lefelé, 36, 4, ugye itt megy lefelé a sztori, 24-től már nem lesz piros, le is ment, most kisütni nem fogom, de hát akkor én most naivan gondolkodok, hogy ugye itt van a 4 távkondi, és ugye 250-ről megy, akkor sorban vannak a kondik. Mert ugye párhuzamban nem lehet. Mert ugye mind a 450 voltos. Tehát akkor párhuzamban vannak a kondik. És még ugye rámérhetünk a tranyókra, vagy azokra így mi úgy gondolom az 50. Gondolom így az 50 jut rá, hát jelenleg semmi. Plusz-minusz 48. Plusz 48. És itt vannak a H-osztályú kapcsolgatók, ami az egyiknek
49. És itt lesz a 99. Aha. Nem kéne megszikráztatni. Nem. Itt is 48. Akkor viszont a másik oldalon lesz. Turpissal. 0. Itt teszem. Hát látjátok? Nem látjátok. Akkor így teszem, hogy lássátok. 0. 48. 48, akkor mi van? Akkor mindegyik erősítő tranzisztor, nincsenek is kapcsolgatók? Vagy ezek a kicsik kapcsolgatnák? Nézzük. Erre most kíváncsi vagyok egyébként, hogy ugye itt voltak kisebb tranzisztorok is. 48. 48. Mindenki 48, úgyhogy valószínűleg itt nem található meg a két. De várj, hogy bejön egyáltalán, ugye itt a low voltage, de 48, és itt a high voltage, az a high voltage nyilván. Szakadj meg, nem tudom megnézni meg mi. De meg tudom. Ja, de akkor meg nem fog mínuszat kapni, ez még ilyen dolog. Nem húzigálom szét. Na itt vagyunk. És igen, itt a 98. Akkor. Hát akkor az erősítőbe belemegy. De nem tudom, mert akkor mi akkor, mert ez majd valamikor kapcsolgatja? Ha megnézzük színuszjellel, hogy mi a helyzet, hát ugye mondjuk ahhoz termelés kellene, és nekem csak az a szerencsétlen 4 ohmos van, hogy már úgyis fel kell használni a felét. Úgyhogy jó lesz. Grécek azok elég brutálisak. Na, hát akkor itt van még valami kis feszültség. Ezt gondolom a védelmi sztorinak megy, hát itt ez biztos. Test. Itt van nekünk egy zöld. Mi az test? Itt van nekünk egy fekete. Hát ezzel mondjuk van valami, csak én ezt nem viszonyom. Sárga. Egy 10. Még egy sárga. 1133. Zöld. Valami bizony ez a védelmi sztorinak lesz. És ezek miféle tranzisztorok, amik itt vannak. FR 805. Hát akkor az valami kapcsolgató sztori lesz. Csak úgy megnézem, hogy mivel a kimenet apád. 0. Szuper. 0. Jó. Oké. És ugye nekem ebbe bele kéne operálni ezt a kis panelt, és ezt, hogy hát így lehetne. Aha. Így lehetne. Ugye itt a kapcsoló, hát ha idáig el tudna jönni a toroidnak a kábele odáig, csak hogy ez kibírja azt a terhelést, amit ez lead. Ahhoz ki kéne találni, ugye ide jön a ventilátor, ha ezt lehúzom, akkor gondolom... Ja. Akkor gondolom a ventilátor, ez nem megy. Ja. De ha meg visszateszem, akkor meg... Na, oké. Jó, akkor azt kell megnéznünk, hogy ahogy jön a 230. Ugye azzal sorba kéne berakni ezt a kis lágyindítást. Upsi. Akkor nézzük meg, hogy... Ó, mámó, megint leesett. Na, ugye itt van a sztori. És akkor ugye itt a 230. Akkor ezt el kéne csikkedni a kis... Ki van húzva. Ezeket a kis tartó, kis fehér... Mi ez? Kötöző, valami gyors kötöző. Oké, ezt vegyük ki, mert ezt csak már csinál. Jó, oké. Na akkor itt a két
fő piros, nem túl nehéz a kapcsolása. Ami amúgy elég rövid. És nem mellesleg sajos. Jó, hát akkor... meg kell húznom. De szuper. Na, akkor lehúzni. Egy. A kapcsolót azt csak le kellett szedni, mert ugye arra két felső pólusra fogom én feltenni, szigorúan zsugorcsővel, hát ugye a bemenetét ennek, ugye ott van, hogy toroid, meg main, ugye abból egy main kábelt kell forrasztanom a kapcsolóból, és ugye ebből abba, és abból pedig megy a toroidunknak a két szép kivezetésébe, ami egyébként nem egy nagy ördöngőség, csak meg kell csinálni. Már ott izzik a kis zédém, szóval ezzel fogom megcsinálni, és utána jelentkezem. Ebben egy relatív jó minőségű kapcsoló van, mert nem olvad le róla a saru, amikor dolgozok vele, mert sok kapcsolónál leolvad róla a saru, és rohadt idegesítő, amikor dolgozol, mert így mozog, aztán végén nem is működik, szóval ez eddig tetszik. Ezt a kis szipisztálót, ezt kihozom ide. És tisztítatót, ezt ide kihozom, hogy tudunk vele dolgozni. Na, a másik oldal is jöhet. Ezt így. Ó, Istenem. Oké, szuper, megvan a másik is. És akkor fogunk egy vastagabb kábelt, és rá kéne tenni. Na, egy vastagabb kábelt valahonnan szerezzünk már. Ez tökéletes. Ugye jó lenne, hogyha, hát nem. Jó lenne, hogyha olyan vastagságú lenne, mint maga az anyag. És ezek a kis 075-ös semmilyenek, ezek szerintem nem jók neki. Sőt, biztos, hogy nem jók neki. Ez 75. Szkennés neki a 75. Nem lesz az elég. Hát akkor van itt nekem. Piros-fekete kábelem, aztán ez vagy több, ez szerintem 2-es. Ez nem az a szimpla hangfal kábel, hanem ez... Hát nincs rajva, de ez 2x2-es. Na, akkor most az a sztori jön, hogy ónozunk. Én mindig azt szoktam, hogy rá csavarom. Én mindig azt szoktam, hogy rácsavarom így az ónt a kábelre, és úgy szoktam megolvasztani a pálkával, mert így tökéletesen futja be az egészet.
Így. Szuper. Jó. Aj, mámú. Ó, Istenem. Nem tudom utána ezt a pálkát. Elfelejtettem a zsugarcsövet. Én már le nem szedem, úgyhogy amennyi ebből kell, az a kb. Ennyi. Oké. És akkor teszünk rá a zsugarcsövet. Ó, hát ha ez így elférne. De nem fér el. Akkor viszont ezt így nem hagyhatjuk, szóval le kell venni. Ó, Istenem, de szabad komolyan. Szuper, és ezt így rá kell tenni. Na, így. Szuper. És így már jó kell legyen bele a sugarcső, ami hát szerintem még most sem lesz jó. Ó, Istenem. Oké, szuper. Jó. Egyik kész is van. Tök jó lett. Ott a kolléga. Szuper. Nagyon jó. Fókusz van, de hogy... Szuper, jöhet a másik kábelünk. Így van. Ebből csippentünk le egy kicsit, mert ez sok lesz. Rászakáljuk az ónt. És ráforrasztjuk szépen. Oké. Jó, mehet rá a zsugarcsó. Így hagyjuk még kihűlni, mert ez... Meg ezt egy kicsit összeszorítjuk.
Szuper, kész a másik is. Fókuszban vagyunk. Oké, szuper. Én erre most tennék egy gyors kötözőt, csak mivel elfogyott, ezért nem tudok. Jó, oké, itt a kábelünk, és ezt nekem bele kéne tenni a lágyindítós sztoriba. Először is le kell csupaszítani. Összecsigázni. És beletenni ebbe. Gondolom, jó. Aha, tökéletes. És akkor szerintem a kapcsoló az igazából mehet is vissza. Hogy volt. Csak én ezt lefotóztam, úgyhogy most megnézem. Na hát visszatértem. Egy kis jó kis szívás gombócozás után. Úgyhogy következő lépés az volt TP Bank. Az, hogy nekem ezt a szép kis 10 wattos, 18 ohmos ellenállást nekem a helyére kell tenni. És akkor itt van a kis helye ennek az egész sztorinak. Vagy ide szépen belekerül. Így, bele is teszem szépen. Nagyon jó. Itt van az a kis spondja. Na, szuperek vagyunk. Bele van rakva az ellenállás. Szerintem próbáljuk meg ezt az egész sztorit, hogy mi van vele. Annyi, hogy ide a sarok helyére nekem kéne tenni kábelt. Sarok helyére kábelt. Valami vastagot. Van itt nekem ez a szaki piros-fekete. Közben előszedtem a legvastagabb zsugacsörömet, ami van. Aztán azzal fogjuk megoldani ezt a sztorit. Aha, hát gondolom ezt így, aztán meglássuk. Így, hogy ne kelljen. Aha, oké. Ne kelljen majd szétszedni, amikor már kész. Oké, és szuper. Hát össze van rakva. Nézzük meg, hogy hogyan szuperál, hogy már én ezt bekapcsolom. Ja, lejött az egyik fázis. Na. És lehúzott, és tökéletesen működik. És kapcsolgathatom, és nem veri le. Viszont ez nagyon összeért, úgyhogy... Na hát akkor beszerelésre került a lágyindító. Tökéletesen végzi a dolgát. Behúznak a védelmi relék. Ez igazából vagy nem kattan, vagy nagyon halkan, de lényeg, hogy működik. Ellátja a feladatát, szépen lágyindítja ezt az egész tápot, ami itt van. És hogyha most még megfogom, és belemérek, akkor
látható, hogy adunk neki egy testet. DC. Ó, Istenem, hát. Itt van egy 100 volt. Itt van még egy 100 volt. Nem, várjál, csak 47. 46. 94. 46. És 94. Szuper, megvan a H-osztály. Minden működik. És hát ez lett a TAMP 800-ból, úgyhogy most már nem fogja levágni a biztosítékot. Remélem. Szépen be vannak kötve a kábelek, jó vastag, 2-es kábelekkel jöttem. Be a toroidba, dupla biztosítással, hogy kapott gumit, szigetelőszalagot, meg zsugorcsövet is, úgyhogy 100%-osan nem fog hozzáérni semmihez. Ez se ráz. Maradt a biztosítéka, igazából minden ugyanaz, csak sorba kötöttem a kettő, vagy hát a kapcsoló után ráforrasztottam a kapcsolóra a kábelt, sorba bejött a lágyindítóba, igazából ez nem egy nagyon ördöngős feladat, szóval ez bárki meg tudja csinálni, aki egy kicsit ért hozzá, viszont aki nem ért hozzá, semmiképpen se nyúljon bele, mert itt életveszélyes feszültségek vannak. Hát én itt viszem a TAMP-ot, ez olyan mocsok nehéz, te. Szerintem ez egy kisgyereknek a súlya, ami ebben van, ez a 13 kiló. Most ide visszavisszük, aztán hallgassuk meg. Van jel. Egyik oldal. Másik oldal. Na. Működik. Klippeltetünk, mert annak nem örülnének. Na, kész az L800, működik, remélem a bulit is majd kibírja. Egyszer mondom, figyelmeztetés, aki nem ért hozzá, az véletlenül se nyúlkáljon bele, mert hogyha állunk bele, hogy nem értünk hozzá, akkor jobb esetben kórház, szebb esetben pedig temető lehet a vége, szóval tényleg csak úgy, hogyha tudjuk, hogy mit csinálunk, mert ez a biztosíték, ami itt van, ez nem fog minket megvédeni. Hello Prime, én elköszönök, aztán a következő videóban találkozunk.